Sziasztok! Sziasztok! Ubiquiti termékekkel jöttünk, méghozzá kamerákkal, amik újdonságnak tűnnek a piacon. Egy új termékpalettát rakott a Ubiquiti a piacra, ez pedig az egyike, amiket átnézünk ma, a G5 Dome Ultra. A G5 Dome már elérhető volt, régebb volt a piacon, sokatok ismeri ezt a terméket, ez pedig az Ultra megnevezéssel ellátott termék, amit kicsit módosítottak az előző kamerán. Ez már szintén ismeri az AI detection megoldásokat, de nem mindenre alkalmas még. Nézzük meg, hogy mit hardwareben és a szoftverben mit tud, mire számítunk ettől az eszköztől. Zsombor, örvendeztes minket pár információval. Hát nagyon szívesen. Ugye ezt már kvázi megszokhattuk a Ubiquiti-től, hogy időnként kiad egy új széria kamerát, mondjuk a G3 óta ez ilyen fokozatosan jön. Ugye már találkozhatunk a G4-es eszközökkel is, és most itt van a G5-es széria. Viszont az előzőekkel ellentétben, mivel még megnézzük a G3-asnál, meg a G4-esnél nem volt olyan sok különbség az eszközök között, szinte ugyanazt a mintát kapjuk folyamatosan. Jó, még a G4-nél volt egy kis extra, mondjuk a Pro Bullettel, aminek volt mondjuk optikai zoom képesség, meg ilyesmi, viszont úgy néz ki, hogy a G5-ös szériánál, nem tudom, hogy a Ubiquiti user feedbackre, vagy általános tapasztalatokra építettek, de úgy néz ki, hogy a G5-ös szériában szóval jobban felhasználható eszközöket is kapunk a megszokottakhoz képest, mint például ez a G5 Dome Ultra. Ha megnézzük, ennek teljesen más a tokozása, mint a megszokott Ubiquiti-s domoknak. Sokkal kisebb, és ezáltal mondjuk könnyebben feltehető. Igen, a Ubiquiti-nél lehet egy olyan újítás, vagy új irány, hogy a kamerákat megpróbálják miniaturizálni, hogy a megfigyelt területeken ne óriás nagy kamerákat helyezzenek ki, hanem egy dizájnos, szép, elhelyezhető kultúrát környezetben úgymond megpróbálják elrejteni a kamerát, vagy csak inkább odaillővé tenni. Minél kisebb, annál kevésbé tűnik ki a dizájntól. Ez egy irodába, egy stúdióba, egy bevásárlóközpontba, étteremben nagyon sokat számít, hogy a falnak a kialakításától nem üt el annyira, és nem lóg ki. Ez is emiatt egy kicsivel kisebb, jobban elhelyezhető, jobban elrejthetővé válik. Igen, hogyha megnézzük, ez a trend, ez körülbelül az AI tétával kezdett el megjelenni. Ugye ez is egy elég érdekes kamera, mert ugye ott is maga a kamera egység az egy nagyon picike, nagyon jól eldugható, elrejthető, nem annyira szúr szemet, nem annyira bántja az ember szemét, hogyha bemegy egy helységbe is. És az éppen szépen van berendezve, nem üt el annyira. Ugyanúgy ez a G5 Dome is. Hát, hogyha megnézzük, kb. Fele akkora footprintet kapunk, mint az előzőnél, és mivel kisebb lett a kialakítás, és optimalizáltabb is lett a kialakítás, mivel ugye ez most már egy teljesen ilyen forgásszimmetrikus eszköz, nem kell annyira odafigyelnünk, mint például a G3, G4 Dome esetében, a felrakásnál, hogy ott is relatíve szimmetrikus az eszköz, viszont maga az elforgathatósága az korlátozott volt, szóval nagyon meg kellett lőni azt, hogy milyen irányba rakjuk fel a mountot, mert ott csak mondjuk olyan 70-70 fokot tudtunk tekerni az alapegységen. Finomítani a hangolásban. A hangolásban a szöget. Ugye itt is megvan az a lehetőségünk, hogy dönthetjük a kamerának a kis golyó részét, amiben az érzékelő van, és egy újabb búrát is kapott, ez jobban ilyen félgömb alakú. Ugye azt meg lehetett figyelni, hogy például az előző búra kialakítás az még kicsit tudott torzítani, valamint ez az újfajta búra kialakítása infra, vagy a éjjellátó képességeknél is jelentkezik, mivel szinte megduplázódott a IR távolság. Persze ugye ez függ az elhelyezéstől is, ugye, mivel oda kell nagyon figyelni arra, hogy milyen felületekről verődik vissza a fény, de optimális esetben dupla infrateljesítményt kapunk. Amúgy alapvetően magának a kamerának az egyéb specifikációi azok relatíve nem változtak, hogyha csak pusztán a videós vagy a képalkotási részt nézzük. Ugyanúgy megkapjuk azt a 2K-s felbontást, viszont most változott a képérzékelő. Régebben egy kisebb fizikai méretű
de nagyobb felbontású chipet kaptunk, azok 5 megapixelesek voltak, az új chip az egy picivel nagyobb, ezáltal valószínűleg jobb a kevés fénynél is a teljesítménye, kevésbé zajos, viszont kicsivel kevesebb a felbontás, ez csak egy 4 megapixeles egység. És ugye ami nagy újdonság a G5-ös szériában, hogy kapunk AI detekciós támogatást, azért ezt teljesen úgy gondoljuk, hogy ez egy mindenre is jó. Egy Magic, de ugye például most már a UniFi Protect-en belül be tudunk állítani az AI támogatott kamerákhoz bizonyos eventeket. Például az, hogy plusz funkciókat. Igen, hogy ugye képes személy detektálásra, jármű detektálásra. Ez a kamera, meg ez a kamera típus se a szemét, se a rendszámot még nem ismeri fel. Igen, szóval ezt tervezik, hogy be fogják a szoftveres neveket is frissíteni, de még nem tudja sajnos. Szóval igazából igen, arcfelismerést ők nem tudnak, és ugyanúgy nem tudnak rendszámleolvasást, mint például az AI nevezetű új kamerák, amiknél ez a funkció támogatott. Itt a személy és jármű és egyéb detektálást azt úgy kell elképzelni, hogy be tudunk állítani olyan eventet, ami például, hogyha egy emberi alakot lát, akkor arra beadhat riasztást. Vagy ugyanúgy, hogyha egy jármű alakot érzékel, arra beadhat riasztást. Persze ennek a képességnek ugye vannak korlátai, meg elvileg így valamennyivel lassabb a feed, de hogyha szükségünk van erre a funkcióra, akkor ezeknél az eszközöknél is tudjuk használni, és ráadásul ugye az, hogy az képest nem drágább az eszköz, mint az előző generáció, és mégis azért relatíve kaptunk mind kényelmi, telepítési és felhasználhatóságban is extra funkciókat. Természetesen a szokásos Ubiquiti kiegészítőket, amit nagyon odafigyelmesen készítenek elő, ugyanúgy megkapjuk hozzá a rögzítési elemeket, a csavarokat és a egyéb kiegészítőket, amiket már bizonyára nagyon jól ismertek. Nézzük meg a másik termékünket, ami nagyon hasonlatos lesz a Doom Ultrahoz, de mégis egy picivel más. Igen. Az 5-ös szériában kapunk a Ubiquiti palettájában szinte egy teljesen újfajta tokozású kamerát, az G3-ban, G4-ben eddig nem volt, ez a Tourette elnevezésű kamera. Fizimiskájára nagyon hasonlít például a bullettekhez, viszont mivel ez a fajta tokozás van, így ezért beltéren, meg ilyen beugró részeknél sokkal jobban telepíthető. Olyan helyeknél például, ahol a kamerát mindenféleképpen közel falhoz akarjuk felrakni, és szeretnénk a fal mellett vagy a falra ránézni, ott ez a típusú tokozás ez sokkal jobb, mint például a bulletteknél, mivel be tudjuk forgatni magát az eszközt. És talán kevesebb helyet is foglal, mint az előbb is említettük, és kevésbé feltűnő. Kevésbé feltűnő, igen. Szóval jóval diszkrétebb, mint mondjuk egy bullet típusú kamera. A tokozásban szinte ugyanazt kapjuk, mint az előző generációknál, ugyanúgy alumínium, polikarbonát kombináció. Ugyanazt a G5-ös szériában a többi kamerán is fellelhető 4 megapixeles szenzort kapjuk. Itt is megkapjuk ugyanazokat az extrákat, mint például a Doom Ultránál, hogy nagyobb a infraható távolságunk. Sőt, itt még nagyobb az infraható távolság, mint az Ultránál. Mondjuk köszönhető talán a borításnak a sík felületéhez. Igen, meg hát ugye relatíve nagyobb a karimája, valószínűleg ide több, vagy nagyobb ledeket is be tudtak suvasztani. Ugyanúgy megkapjuk ezeket az AI detection funkciókat, ugyanazokkal a limitációkkal, mint a Doom Ultra esetében. Mondjuk úgy szerintem ez egy hiánypótló kamera volt. Talán jobb is szerintem kameraként, mint a Doom Ultra, és mind a kettő eszköz megegyező árba szerepel, tehát amennyiben nekem kellene választanom, akkor inkább őt választanám, mert Hát igen, mondjuk például ugye a Tourette ez mondjuk, hogy általánosabban felhasználható, mint a Doom, de ugye ez telepítés függvénye kérdése, hogy melyik lesz az optimális arra az alkalmazásra, viszont ugye most, hogy a Doom és a Bullet mellé kaptunk egy újfajta kamerát, ezáltal még jobban
kiterjeszti a telepítési lehetőségeket az eddigiekhez képest. Szóval ez egy jó kis újítása Ubiquiti-nek a palettájából. Mind a két termékhez természetesen a tartókonzolok, a falba süllyesztés, a plafonba való süllyesztés, vagy pedig a eltartó az rendelkezésre áll, és mind a két termékhez a garancia bővítést is már elérhetővé tette a Ubiquiti. Tehát 5 évre ki lehet terjeszteni a garancia időtartalmát ezekre az új termékekre is. A két kamera két színben elérhető, fekete és fehér színben. Mind a két kamera a Doom Ultra és a Turret Ultra is elérhető a raktárkészletünkben és a Ubiquiti termékfóliájában. Könnyen szállhatók, vegyétek, próbáljátok ki és értékeljétek a új kamerákat, amelyekkel új lehetőségek állnak rendelkezésetekre. Sziasztok! Sziasztok!